Csak mutattam, hogy milyen jólét van. Az emberek a kabátjukat és a bukósisakot rajta hagyják a motoron. Na mi a helyzet, Lüpi bácsi? Én meg bent hagytam a telefont. Úgyhogy kezdünk aklimatizálódni. Na. Mindenütt pick-upok, Egyébként az Appalachian Trailhez indultunk, és az útunk átvezet hosszú, ami egy tipikus ilyen kis hegyi amerikai. Nézzünk ki a fő utcára, és akkor... Mindenütt pick-upok, truckok, SUV-k, minivanek. Görözkez a fiatalok. Na jó. Megennék valamit. Megyünk a Sweet Imagination Cafébe. Jó, Lüpi bácsi? Mehetünk.